közelettével a konyha is az ünnepekre készül. Már messziről érezni a sok finom sütemény és étel illatát. De egyben gondot is jelent a háziasszonyoknak, hogy mi kerüljön a karácsonyi asztalra. Ehhez szeretnék önöknek a következőkben néhány ötletet, javaslatot adni, hogy ne csak gond, hanem öröm is legyen az ünnepi előkészület. Hagyomány nálunk, hogy Szentre gyertyagyújtás után halászlé vagy borleves kerül az asztalra. A borlevesek sokféle változatát ismerjük, én most a következőképpen készítem. A hozzávalók 4 személyre 7 deciliter fehérbor, 6 tojás, 15 deka porcukor, 1 citromnak a reszelt héja, néhány szegfűszeg, egy kis darab egész fahéj, 5 deka mazsola és mélyhűtött leveles vajas tészta a stanglikhoz. Három deciliter vízbe beleöntöm a bort, de 1 decit félretettem, azt majd a tojások sárgájával felverem, beleteszem a cukrot, 1-2 szegfűszeget és egy kis darab egész fahéjat. Most ezt addig forralom, amíg a cukor el nem olvad. A tojások sárgáját kikeverem a borral, tojás keverem. Szentestén a másik ilyen hagyományos ételünk a halászlé vagy a halleves. Én az utóbbit fogom most elkészíteni önöknek. Fél kiló hal, senki ne lepődjön meg, hogy tengeri hal és ponty is van benne, de így adja meg az ízét. 1 kanál liszt, fél deciliter tején, egy szép fej hagyma, hagyma, petrezselyem, citromlé, egy negyed zeller, sárgarépa, fehér gyökér, 5 deka margarin és egy cseresznye paprika, és hogy szép legyen a levesnek. Szép piros paprika, fekete borszegpárszál, bablevél, só, és ne felejtsünk el beletenni 2 leveskockát. A felhevített margarinba leteszem a apróra vágott hagymát, hozzáteszem a póréhagymát és a petrezselymet, majd ehhez hozzáteszem a feldarabolt sárgarépát, zellert és fehérrépát, megszórom liszttel, ezzel tovább pirítom, a megporolt zöldségre rászórom a piros paprikát, nagyon gyorsan összekeverem, nehogy odaégjen, mert akkor a paprika megkeseredik, és felöntöm vízzel.
Ehhez a zöldségesléhez hozzáadok 2 leveskockát, egy babérlevelet és néhány szem fekete borsot. Majd beleteszem a cseresznyepaprikát, végül beleteszem a nagyobb darabokra vágott 2 halat, de ha akarunk, többfélét is tehetünk. Beleöntök egy kevés citromlevet, végül egy picit megsózom, de csak óvatosan, mert maga a leveskocka is sós. Majd lefedve, lassú tűzön puhára párolom. Amikor a leves elkészült, akkor tejszínnel dúsítjuk, de ezzel már nem forraljuk. Ezzel a hallevessel megőriztük a hagyományt, és mégis új ízeket varázsoltunk az ünnepi asztalra. Bármelyik levest második fogásként általában a rántott hal követi, de hogy a halat másképp is elkészíthetjük, ezt fogom most megmutatni önöknek. Hozzávalok 4 személyre filézett halszeletek, sárgarépa és póréhagyma, hagyma, 2 szelet citrom, snidling, vagy ha az nincs, akkor zöldhagymaszára, 2 csomag réteslap, 2 deciliter fehérbor, só, fekete bors és babérlevél. A borba, amit beletettem a serpenyőbe, beleteszem a szeletekre vágott hagymát, a 2 citromgerezdet, illetve karikát, 2 babérlevelet, néhány szem fekete borsot, megsózom, és hozzáadom a snidlinget vagy hagymazöldet. A kihűtött páclébe beleteszem a halszeleteket, ezzel már nem főzöm, csak pácolom benne a halakat egy ideig. Majd amikor a halak megpácolódtak, akkor folytatom a készítést. A jól bepácolt, kihűtött, letörölgetett halat szépen kirakom zöldségekkel, blansírozott zöldségekkel, azaz pár percig bemártottam forró vízbe. Utána visszaborítom rá a másik felét. A megtöltött halszeleteket réteslapba csomagolom, amit előzőleg nedves ruhára tettem, hogy ne törjön. Sütőpapírral bélelt tepsibe teszem, és előmelegített sütőben körülbelül 10-15 perc alatt megsütöm. A sütőt jó forróra melegítsük elő. A szokásos rántott hal helyett kínáljuk ezt a rétes tésztában készült finomságot, amelyhez köretként petrezselymes burgonyát ajánlok. És a megszokott diós és mákos beigli helyett én most egy mákos gubát készítek, amelynek receptjét még édesanyámtól tanultam. A gubát tulajdonképpen kalácstésztából sütöm, amihez a hozzávalók 25 deka liszt, egy pár deka cukor, 5 deka margarin, egy fél citromnak a reszelt héja, csipet só, egy kevés tej, amiben az élesztőt megfuttatom, 2 tojás és 1-2 evőkanál rum. A guba tetejére porcukor, tej, mák, néhány evőkanál méz és vanília, amit a tejbe beleteszünk. Először elkészítem a kalácstésztát. Keverőtálba beleteszem a lisztet,
Ez egy roppant kényelmes dolog, mert ha nem kézzel dagasztjuk, pillanat alatt elkészül a tészta. Kis darabokba beleteszem a margarint, a cukrot, egy csipet sót, mert az minden tésztába kell, hogy jó íze legyen. Reszelt citromhéjat, 2 tojást, egész tojást, 1-2 evőkanál rumot, ezt azért, hogy a tészta foszlós legyen, és végül az élesztőt, amit megfuttattam egy kevés tejbe, csipet cukorral és egy kevés liszttel. Most bekapcsolom a gépet, és pár perc alatt megdagasztjuk. Amikor a tészta elkészült, azaz jól kidagasztottuk, fél órára langyos helyre teszem, letakarom, majd amikor megkelt, akkor kis rudakat formálok belőle, megkenem tojással, és előmelegített sütőben körülbelül fél óráig sütöm. A megsült cipócskákat összevágom egy tűzálló tálba, amelyet margarinnal kikentem, de aki nem akar ezzel bepecselni, nincs rá ideje, kifliből elkészítheti ugyanígy a mákos gubát. Forró vaníliás tejjel leöntöm, a porcukrot összekeverem a mákkal, és ezzel a keverékkel megszórom a gubát. Pár csepp mézzel megcsepegtetem, beteszem forró sütőbe pár percre, hogy az egész jól átmelegedjen, és tálalom. Ez a finom édesség is hozzátartozik a szenteste meghitt hangulatához. Karácsony első napján az ebéd kapja a főszerepet. De felejtsük el az ilyenkor hagyományos húslevest és töltött káposztát, és például készítsünk helyette egy pulykalevest. És a hozzávalók: 4 személyre fél kiló pulyka apró hús, de lehet venni pulykaszárnyat, pulykaszívet, pulykazúzát, abból is nagyon finom, egy fél szál póréhagyma, 1 szál fehér zöldség, 1 szál sárgarépa, egy negyed zeller, egy csokor petrezselyem, 10 deka zöld borsó, egy kis fejhagyma apróra vágva, 10 deka szeletelt gomba, egy evőkanál margarin, só és őrölt fehér bors. Ez adja a savaborsát. Körülbelül 1 liter vízbe beleteszem az apróra vágott pulykahúst, és egy fél órát előfőzöm, mielőtt a többi hozzávaló belekerül. Felhevített margarinba beleteszem az apróra vágott hagymát. Amikor a hagyma már kicsit megpirult, hozzáteszem a zöldségeket. Ezzel tovább párolom, közben természetesen a leves is fő. Amikor a zöldség már megpuhult, hozzáteszem a póréhagymát, és ezzel még egy kicsit tovább puhítom. Amikor a leves már kezd forni, akkor leszedjük a habját, így sokkal tisztább levet kapunk. Amikor a hús már megpuhult, majdnem teljesen, akkor hozzáadjuk a megpárolt zöldséget, beletesszük a szeletekre vágott gombát, és végül a zöld borsót. Megszórom fehér borssal, sóval, és letakarva készre főzöm a levest. Remélem, hogy ez a tartalmas pulykaleves is ízleni fog önöknek.
Most következik a második fogás. Ha már úgyis pulykát vettünk, legyen ez a finomság a következő, gesztenyével töltött pulykamell. Hozzávalók 4 személyre: 30 deka gesztenye, 1 kg szeletelt pulykamell, 30 deka darált hús, 1 tojás, fél deci olaj, fél deci tejszín, 1 leveskocka, 1 tejáskanál vaj, só és őrölt fekete bors. A pulykamell szeleteket gyengéden kiveregetem. A húslevesbe megfőtt gesztenyét összetöröm. Ehhez hozzáteszem a darált sertéshúst. Megszorom fekete borssal, sóval, majd adok hozzá egy kevés tejszínt, és sima masszává keverem. Az elkészült masszával megkenem a hússzeleteket, az elkészült tekercseket egy picit megsózom, kevés levest öntöm alá, megöntözöm kevés olajjal, alufóliával letakarom, forró sütőbe teszem, majd amikor a hús megpuhult, leszedem a fóliát róla, és szépen megpirítom. A gesztenyével töltött pulyka mellett Waldorf salátával kínálom, amelynek az öntete egy finom tartármártás. Karácsonykor ugyancsak szokás a vendégjárás, és erre jó, ha már előre felkészülünk. Például egy pikáns heringsalátával, amit előre elkészíthetünk, és ez nagyon jó gyomrot csinál a sok-sok nehéz étel után, amit már előtte elfogyasztottunk. Hozzávalók 4 személyre: 8 hering, amit kifilézünk, és jól behűtünk. Főtt burgonya, amit szintén jól behűtünk, mielőtt a salátába tesszük. Kukorika, sárgarépa, amit apróra vágtam, megfőztem, és jól behűtöttem. Alma, amit a legvégén teszek a salátához, hogy ne barnuljon meg, és meglocsolom fél citromlevével. Zöld borsó, szintén előre főzve, behűtve, és az öntett hozzávalói: tejföl, olaj, ecet és 2 evőkanál majonéz, fehér borssal ízesítve. Miután a hozzávalókat ilyen szépen előkészítettük, nincs más hátra, mint szépen belerakni egy salátástálba. A megtisztított almát megcsepegtettem egy kevés citromlével, hogy ne barnuljon meg. Majd összevágom a salátába szép apróra, majd ezzel is jól összekeverem, és a végén elkészítem a mártást, ne felejtsék ki a fehér borsot sem a mártásból. Feltételezve, hogy vendégeinket mindenütt beiglivel kínálták, mi kedveskedjünk nekik egy gyümölcskenyérrel, karácsonyi gyümölcskenyérrel. A hozzávalók: 25 deka rozsliszt, 25 deka porcukor,
4 egész tojás, 15 deka aszalt sárga barack, 50 deka aszalt szilva, héjazott mandula, kandírozott gyümölcs, 15 deka dió, 25 deka füge, 2,5 deciliter rum, reszelt citromhéj, körülbelül 1,5 deci tej, szegfűszeg, őrölve, őrölt szerecsendió és őrölt fahéj. A karácsonyi kenyérhez az előkészületeket már előző nap elkezdjük, a gyümölcsöket beáztatjuk rumba. Az összevagdalt fügét, darabokra vágott diót, kimagozott összevagdalt aszalt szilvát, cukrozott gyümölcsöket, aszalt sárga barackot, meglacsoljuk 2 deciliter vagy 2,5 deciliter rummal, és ebben állni hagyjuk. Így az ízek nagyon jól összeérnek, és a kenyér nagyon finom lesz. A tojássárgályákat kikeverem a porcukor felével, a másik felét azt kemény habbá vertem a tojások fehérjével, a lisztet egy mély tálba öntöm, hozzáadom a fűszereket, az őrölt szegfűszeget, fahéjat, szerecsendiót, egy kevés citromhéjat, ehhez hozzáadom az előző este beáztatott gyümölcsöket, ezt jól összekeverem, hozzáöntöm a felvert tojás sárgáját, és a tojás fehérjével felvert cukrot. Ezt összekeverem, és cipót formálok belőle. Majd végül megszórom mandulával, és előmelegített sütőben körülbelül 1,5 óráig közepes tűzön sütöm. És eljön a karácsony második napja, amikor szintén ünnepi ételek kerülnek a család asztalára, leginkább a már napokkal előtte elkészített töltött káposzta. Én is egy káposztát ajánlok önöknek, egy könnyebb változatot, az elzászit. Bár most megmondom már önöknek, hogy a káposztának igazán könnyű változata nincsen. A hozzávalók 2 szép sertéscsülök, 1 kg jól kiáztatott és lecsepegtetett káposzta, egy fejhagyma, 25 deka húsos füstölt szalonna, 1 gereszt fokhagyma, kevés olaj, 4 szép nagy burgonya, 2 deci fehér szárazbor, só, őrölt és szemes fekete bors, szegfűszeg és borókabogyó. Először is a hagymába beleszúrok 2 szegfűszeget, a lábasba beleöntöm az olajat, az olajra ráteszem a káposztának a felét, erre ráteszem a csülköket, hozzáteszem a szalonnát is, a 2 szegfűszeggel megspékelt hagymát, félbevágott fokhagymát, erre ráteszem a káposztának a másik felét, utána rászórom a fűszereket,
a borókabogyót és pár szem borsot, megsózom, felöntöm a fehér borral, és annyi vizet öntök rá, hogy körülbelül a káposztának a feléig érjen a folyadék. Erős tűzön felforralom, majd utána 2 óra hosszat lassú tűzön főzöm, és amikor teljesen kész, akkor tálalom. Ezt az általam könnyűnek titulált elzászi káposztát fogyasszák egészséggel, de ajánlom, hogy csak mértékkel. És természetesen nincs karácsony apró sütemény nélkül. Most, amikor már az ünnepek vége felé tartunk, jól jön egy kis rácsárnivaló. Az apró sütemény hozzávalói a következők: 40 deka liszt, 30 deka kristálycukor, 4 egész tojás és 1 tojásnak a fehérje, 40 deka darált mandula, reszelt citromhéj, egy fél adag sütőpor, csipet só, őrölt fahéj, őrölt szegfűszeg és őrölt szerecsendió. Mélyebb tálba beleütöm a 4 egész tojást, a tojásokhoz hozzáadom a kristálycukrot, és habosra kikeverem. Tálba beleteszem a lisztet, hozzáadom a sütőport, beleteszek egy kis kanál szegfűszeget, fahéjat és őrölt szerecsendiót. Hozzáteszem a reszelt citromhéjat, ezt jól összekeverem, majd ehhez adom a darált mandulát, ehhez hozzáöntöm a felvert cukros tojást, és ezt a masszát jól összekeverem. A keményre összedagasztott tésztát nem túl vékonyra kinyújtom. A kinyújtott tésztából formákkal ilyen kis fenyőcskéket szaggatok. A kiszaggatott tésztácskákat tojássárgájával megkenem. Itt szeretném még elmondani, hogy ez jó előre megsüthető karácsony előtt. Tojássárgája után még egy kis mandulával megdíszítem, és utána előmelegített sütőben 10 perc alatt készre sütöm. Remélem, hogy ezzel a finom édességgel és a többi ünnepi ételajánlatommal segítséget nyújtottam önöknek a karácsonyi készülődéshez. További jó sütés, főzést és boldog karácsonyt kívánok!